Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit advent második vasárnapján, amikor ismételten egymás mellé állunk, közösen Urunk Jézus Krisztusunk elé, hogy kölcsönösen egymásért imádkozzunk, egyházközségünk hívő népéért és városunk minden lakójáért. Szent misén kezdetén legyünk tanúi a második gyertya ünnepélyes meggyújtásának is. Kérném szépen Barborkát, légy szíves, most ide, jó? Így, ketten elmondjuk a verset. Adventet ünneplünk, kis Jézusra várunk, hogy szent kegyelmével jó útra találjunk. Bánattal, de hittel várjuk segítséged, hogy karácsony napján köszönhessünk téged. Gyerek hiány, most én mondom a következőt. Ébred a remény, szívünket átjárja, hogy már közelebb van Urunk éjszakája, növekvő reményünk két gyertya hirdeti, jön a Mesiás bűnünket törölni. Most elmegyünk mind a ketten, és meggyújtjuk a gyertyát, jó? Gyertyákat. Krisztus téged elküldött az Atya, hogy gyógyítsd a töredelmes szívűeket, Uram, irgalmazz. Jézus Krisztus, te eljöttél, hogy magadhoz hívd a bűnösöket, Krisztus, kegyelmezz. Jézus Krisztus, te az Atya jobbján ülsz, hogy közben járj értünk, Uram, irgalmazz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Könyörögjünk. Mindenható irgalmas Istenünk, segíts, hogy szent vágyakozással siessünk fiad elé, örök bölcsességeddel nevelj minket, hogy e világi elfoglaltságaink ne akadályozzanak találkozásunkban Szent Fiaddal, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány Báruk próféta könyvéből. Jeruzsálem, vesd le a gyász és az ínség ruháját, öltözzél annak a dicsőségnek díszébe, amelyet Isten ad neked mindörökre. Öltsd fel Isten igazságának köntösét, és tedd fejedre az örökkévaló dicsőségének koronáját, mert az Isten ismertté teszi fényességedet mindenütt az ég alatt.
Isten ezt a nevet adja neked örökre. Igazságosság békéje, jámborság dicsősége. Kelj fel, Jeruzsálem, állja magaslatra, és tekints keletre. Nézd, miként gyűlnek egybe fiaid, napkelettől napnyugatig, a Szent Isten szavára, és újonganak, mert Isten megemlékezett róluk. Gyalog mentek el, ellenség hajtotta őket, de Isten minnyájukat visszavezeti hozzád, olyan pompával hozzák majd őket, mint királyi sárjakat. Mert elhatározta Isten, hogy alacsonnyá teszi a magas hegyeket és az örök bérceket, a földszíniek betölti a völgyeket, hogy bizton haladhasson Izrael Isten dicsősége alatt. Az erdők és az illatos fák Isten parancsára mind árnyékot nyújtanak Izraelnek, Isten vezeti majd népét örömben, dicsőségének fényében, és kíséretül adja nekik irgalmát és igazságosságát. Ez az Isten igéje. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, ezért örvendezzünk. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, ezért örvendezzünk. Midőn az Úr hazahozta rab népe fiait, olyanok voltunk, mint aki meglátja álmait. Az örömtől vígmosolyt virágzott az ajkunk, nyelvünk újjongása ömölve áradt el rajtunk. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, ezért örvendezzünk. A pogányok közt rólunk azt beszélik, ezt a nagy dolgot Urunk tette nékik. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, azért újjongunk és örvendezünk. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, ezért örvendezzünk. Uram, fordíts sorsunkat jóra ismét, amint megduzzasztod a folyók vizét. Ti, kik könnyhullatással vetitek a magot, eljön majd az aratás, újjongjatok. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, ezért örvendezzünk. Ínségben a gazda sírva indul vetni, magot a kenyérnek földjébe temetni. De jön az aratás, már mind örvendezve lépnek, hordják dús áldását a telikévéknek. Nagy dolgokat művelt az Úr velünk, ezért örvendezzünk. Szent lecke Szent Pál apostolnak a Filippiekhez írt leveléből. Testvéreim, mindig minden imádságomban örömmel emlékezem meg mindnyájatokról, mert az első naptól mindmáig közösséget vállaltatok az evangéliummal. Ezért bízom benne, hogy aki megkezdte bennetek a jót, Krisztus Jézus napjára be is fejezi.
Isten a tanúm, mennyire vágyakozom mindnyájatok után Krisztus Jézus szeretetében. Könyörgök is azért, hogy szeretetetek egyre jobban gyarapodjon a helyes ismeretben és a teljes megértésben, hogy el tudjátok dönteni, mi a helyes. Akkor tiszták és fedhetetlenek lesztek Krisztus napjára, s bővelkedni fogtok az igaz élet gyümölcsében, amelyet Jézus Krisztus szerzett Isten dicsőségére és tiszteletére. Ez az Isten igéje. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Készítsétek elő az Úr útját, egyengessétek ösvényét, és minden ember meglátja az üdvözítőt, akit elküld az Isten. Halleluja, halleluja, halleluja. Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Tiberius császár uralkodásának 15. esztendejében történt. Poncius Pilátus volt Júdea helytartója. Galileának Heródes volt a 4. fejedelme. Testvére Fülöp Itureának és Trakonitis tartományának, Liziniász pedig Abiliának volt a 4. fejedelme. Annás és Kaifás főpapok idejében az Úr szózatot intézett Jánoshoz, Zakariás fiához a pusztában, és ő bejárta a Jordán egész vidékét, hirdette a bűnbánat keresztségét a bűnök bocsánatára, ahogy megvan írva Izaiás próféta beszédeinek könyvében, a pusztában kiáltónak ez a szava: készítsétek az Úr útját, egyengessétek ösvényeit, a völgyeket töltsétek fel, a hegyeket, halmokat hordjátok el, ami görbe, legyen egyenessé, a göröngyös változzék sima úttá, és minden ember meglátja az Isten üdvösségét. Ezek az evangélium igéi. Evangélika dicta gloriamus. Krisztusban szeretett testvéreim, itt a templomban, az idősek otthonában, és szerte a nagyvilágban, akik a világhálón kapcsolódnak be mai szentmisénkbe. Azt mondjuk, hogy sietős világot élünk. Ha bátrak vagyunk, akkor azt mondjuk, hogy rohanó világot élünk. Testvéreim, hová rohanunk? Hová sietünk? Mert kétségtelen, hogy sietünk. Mindent szeretnénk minél hamarabb, minél jobban, minél tökéletesebben elvégezni. De miért? Miért ez a rohanás? Miért ez a sietés? Azért érdemes feltenni ezt a kérdést, mert azt hiszem nem én vagyok az egyetlen,
hogy amikor megérkezünk valahova, aztán meg nem tudjuk, hogy hol is voltam, mit tettem. Nem egyszer kapjuk magunkat azon rajta, hogy a testünk ott volt, de a lelkünk, a szívünk nem volt ott, ahol voltunk. Sietünk, rohanunk, de hová? És hogyan? És miért? Minek? Testvéreim, érdemes feltenni ezeket a kérdéseket advent szent idején. Akkor, amikor ezen a vasárnapon is ott vagyunk a helyünkön. Mert sietős világot élünk. Ezért érdemes megint csak, amikor karácsony szent ünnepére készülünk, feltenni ezeket a kínos kérdéseket, hogy hová, hogyan, minek. Azt mondjuk, hogy a szeretet ünnepére készülünk. Testvéreim, mondjuk bátran. Bátran mondjuk ki. Ne szégyeljük. Jézus Krisztus születésére készülünk. Arra akarunk emlékezni. És méltóképpen. Ezért odafigyelünk Isten igéjére, mert ő üzen nekünk, hallottuk a mai evangéliumban is, hogy készítsétek el az ő útját. Egyengessétek ösvényeit. Hogy ez a mi rohanásunk, ez a mi sietésünk, ez a mi igyekezetünk, az más legyen, mint ennek a világnak a rohanása és igyekezete. Mit jelent készítsétek elő az Úr útját? Tulajdonképpen ki akar itt egymással találkozni? Miről szól az, amire készülünk? Az, hogy eljött egykor, az igaz. De hát ő nem ment el. Ő itt maradt, ő velünk van. Ő hozzánk akar jönni. Hozzánk. A mi életünkbe. Mindig újból és újból, hogy megérkezzünk. Hozzá és egymáshoz. De mi kell ehhez? Szív, ugye? Mert csak a szív nélküli ember rohangál. Siethetünk, mert ha az orvoshoz sietünk, vagy a munkahelyre sietünk, de szívvel sietünk, mert a szeretet vezet bennünket. Ugye egy beteg emberrel nem lehet lassan menni, sietni kell, mert Krisztus szeretete sürget bennünket, de ehhez szív kell, testvéreim, szív. Egyengessétek az Úr útját. Engedjük be az életünkbe. Erről szól az advent, és erről szól a karácsony. Hogy ide beengedtük az Istent, meg egymást. Mert mit ér az ünnep? Ha nem vagyunk szív közelben egymással. Ünnep az ünnep. Dehogy. Ott vagyunk testben, de nem szívvel, nem szívben. Na, erre készülünk. És ezért jó, hogy a helyünkön vagyunk, és halljuk Isten üzenetét, mert az ő kegyelmével ezért akar jönni. Néhány nap múlva
megnyitjuk az irgalmasság kapuját templomunkban is. Mert testvéreim, ebben a rohanó világban sok a szívtelen ember. Az irgalmatlan szívű ember. Legyetek irgalmasok, mint mennyei atyátok is irgalmas. Megáldjuk, megszenteljük ezt a kaput, mert mit szeretnénk? Testvéreim, milyen szép lenne, ha egy vasárnap majd együtt vonulnánk be az irgalmasság kapuján, azzal a szándékkal, hogy más szívű pap akarok lenni. Más szívű. És más szívű hívek akarunk lenni, irgalmasok, mint a mennyei Atya. Arról álmodom, hogy milyen szép lenne, ha a hitves társak kézen fogva bejönnének ezen a kapun, hogy mától fogva más szívű hitves társ akarok lenni. Milyen szép lenne, ha a családok kézen fogva bejönnének ezen a kapun, hogy mától fogva más szívű családtagok akarunk lenni. Irgalmasok, mint a mennyei Atya. Ki kételkedik ebben, hogy erre van szükségünk? Testvéreim, megmerjük-e ezt tenni? Készítsétek elő az Úr útját. Egyengessétek ösvényeit. Mert ez kellene. De van-e bátorságunk? Ugye? Mennyire bátortalanok vagyunk? Na, erről szól az adventi bűnbánatunk. Nem arról, hogy nagy sietve megint elmondjuk itt a bűneinket, emberi gyarlóságainkat, mert ha nem mondod el a papnak, elmondod a pszichológusnak és a pszichiáternek, vagy a szomszédasszonynak, vagy a barátnődnek, mert nyomja szívemet. És ki kell mondani valahol. Nem erről szól a bűnbánat, hanem a bűnbánat arról szól, hogy felteszem a kérdést, jó pap vagyok-e? Van-e irgalmas szívem? A bűnbánat arról szól, hogy felteszem a kérdést, hogy jó hitves társ vagyok-e? Van-e szívem? Jó apa vagyok-e? Jó nagyapa? Jó ember? Van-e szívem? Na, erről szól. Erről szól a bűnbánat, hogy Uram, bizony, nem egyszer vagyok irgalmatlan. De most az irgalmasság szent évében más akarok lenni. Hogy változzon ez a világ. Hogy más szívű emberek legyünk, hogy a karácsony örömére és békéjére valóban méltók lehessünk. Amen. Valljuk meg közösen hitünket. Hiszek az egy Istenben.
Forduljunk, testvéreim, bizalommal mennyi Atyánkhoz, az új egyházév kezdetén is kérjük, hogy megváltásunk eseményeit ünnepelve részesüljünk Isten kegyelmi ajándékaiban. Tisztítsd meg szívünket a bűnbánatban, hogy bizakodva várhassuk találkozásunkat Krisztus Urunkkal. Add, hogy híveid a karácsonyra készülve kegyelmed segítségével megújítsák életüket. Segítsd meg a népek vezetőit, hogy eredményesen szolgálják a békét és az egyetértést az egész világon. A betegek és a szenvedők nyerjenek vigasztalást Jézus eljövetelének várásából. Elhunyt testvéreink sóvárgó vágyakozását töltsd be szent szíved látásával. Egyházközségünk hívő népéért és városunk minden lakójáért könyörögjünk az Úrhoz. Urunk és Istenünk, gyermeki bizalommal könyörgünk hozzád, térbe szívünkbe kegyelmeddel, hogy méltók lehessünk karácsony örömére és békéjére Krisztus a mi Urunk által. Hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Kérünk Istenünk, hogy odaadó lélekkel bemutatott áldozatunk szüntelenül előtted álljon, add, hogy örök akaratod szerint hatékonyan munkálja bennünk üdvösségedet Krisztus a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenhat örök Isten Krisztus a mi Urunk által. Ő első eljövetelekor magát megalázva testet öltött, teljesítette a kezdettől fogva néki rendelt küldetést, és megnyitotta számunkra az örök üdvösség útját, hogy amikor dicsőséges fényben újra eljön, látható valóságban nyerjük el, amit most ígéretében bízva várunk. Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok,
a trónod körül álló hatalmas égi szellemek és minden seregek a mennyben a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt ének szóval zengjük. Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, majd hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kejhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kej, az új és örök szövetségé, ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme megváltásunk szent titka. És feltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon tett tökéletessé a szeretetben, Ferenc pápánkkal, Bernát püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadása reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörű kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ővel és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Isten úgy szeretett minket, hogy üdvözítőt küldött nekünk, aki testvérünk lett, ezért merünk így imádkozni. Szenteletesség meg a
Kérünk, Urunk, minden gonosztól adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézd, hanem egyházad hitét őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Az Isten bárányim, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához, Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mondasz. Krisztus teste, őrizzen meg engem az örök életre.
Könyörögjünk. A lelki jeledellel tápláltál minket, Istenünk, könyörögve kérünk, e szentségben való részesedésünk által taníts meg minket arra, hogy a földi dolgokról okosan gondolkodjunk, és az égiekhez ragaszkodjunk, Krisztus, a mi Urunk által. Tessenek helyet foglalni. Közölöm a kedves hívekkel, hogy a hét folyamán a Szent Misék rendje, mint általában, kivételt képez kedd. Kedden parancsolt ünnepünk van, a Szűzanya szeplőtelen fogantatásának az ünnepe, ha nem vagyunk akadályoztatva, a Szent Misén való részvételünk kötelező. Kedden a magyar nyelvű Szent Mise délután 5 órakor kezdődik, 6 órakor szlovákul van Szent Mise, hasonlóképpen 6 órakor van Szent Mise Makrancon, kedden este, és Bodolón is este 6 órakor van Szent Mise. Szombaton reggel 8 órakor van a magyar nyelvű Szent Mise, és mához egy hétre 9:30, illetve délután 4 órakor. Amint azt már hirdettem, mához egy hétre délután 4 órai kezdettel templomunkban ünnepélyesen megnyitjuk az irgalmasság rendkívüli szentévét. Az ünnepség a jubileumi kapu megáldásával veszi kezdetét. Ezt a történelmi eseményt a Mária Rádió élőben közvetíti templomunkból, és az internet segítségével bárhol követhető lesz a nagyvilágban. Rendkívüli esemény kapcsán tisztelettel kérem az egyháztanács tagjait, és mindazokat, akik készek segíteni, hogy ma délután 4 órára szíveskedjenek eljönni ide a templomba, hogy a részleteket megbeszéljük. Az ünnepséget a püspöki helynök úr fogja vezetni az esperesi körzet papjai segédletével. Az ünnepségre 40 meghívott vendég érkezik, akiket a Szent Mise után a nyugdíjasok klubjában szeretnénk méltóság teljesen megvendégelni. Az ebben való segítséget előre is köszönöm. Ami a jubileumi kaput illeti, tisztelettel közlöm, hogy nem kerítés kapuról, de templom kapuról van szó. Templomunknak a mérete és stílusa folytán nem ajtói, de kapui vannak. Van a főbejárat és a déli bejárat, amelyben van, egy csirkedrótos, a templomunkhoz méltatlan biztonsági kapu. No, ez a kapu lesz lecserélve. Egy kovácsolt vasból készült, gótikus stílusú, míves kapura, emlékeztetve az irgalmasság rendkívüli évére. Tisztelettel kérem a kedves hívek szíves türelmét és megértését. Azt hiszem, hogy mindazért a változásért, ami eddig történt a templomunkban, nem kell szégyenkezni. Bízom benne, hogy ezután is így lesz. Ezért arra kérek mindenkit, akinek ideje engedi, mához egy hétre úgy osszuk be időnket, hogy ezen a történelmi eseményen minél többen részt vehessünk. Mivel az ünnepség a hónap 13. napjára esik, ezért a bodolói engesztelő és imatalálkozót egybekötjük a jubileumi kapu megnyitásával és az irgalmasság képének megáldásával. Ünnepségünk körülbelül 2 óra hosszáig fog tartani,
ezért szíveskedjünk jól felöltözködni. Igaz, egyházközségünk néhány oszlopos tagja már gőzerővel dolgozik azon, hogy a templomfűtést minél gazdaságosabban meg tudjuk oldani. Ehhez is kérem a kedves hívek megértését, segítségét és ötletét. Az elmondottak kapcsán is érvényes a mondás. Ne azt kérdezd, hogy mit ad neked az egyházközség, de azt, mit adhatok én az egyházközségemnek. A kritizáláshoz, az elégedetlenkedéshez, a félremagyarázásokhoz nem kell nagy tudás. Nem így az ügyek jobb megoldásához. Ehhez okos, bölcs, tetrekész egyháztagokra van szükség. Ezért, kedves testvéreim, kedves hívek, minden okos, minden bölcs és minden tetrekész egyháztagot tisztelettel és szeretettel hívok és várok ma délután a 4 órakor kezdődő találkozóra ide a templomban. Valóban szeretnénk, hogy a mi egyházközségünk, ha ilyen kegyelemben részesül, hogy ország világ előtt megmutassa az összetartozását és a készségét arra, hogy szeretnénk, akarunk más szívű emberek lenni. Irgalmasok, mint a mennyei Atya. Köszönöm szépen a megértésüket. Még van egy kedves kötelességem. Ugye a héten volt Barbara Borbála, és ez a kicsi lányka, aki még csak első osztályos, így szépen megtanulta a verset. Barborka, gyere csak ide, légy szíves, mert akarlak téged köszönteni. Ide légy szíves, ide felállni, és megköszönöm neked, hogy megtanultad olyan szépen a verset. A héten járt a Mikulás, hozott ám neked ide valamit. Neked adom a nagyobbat, mert te kicsi vagy, de Barborka, köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen. Tessék ezt megtapsolni, ezt a Barborkát. Maradj még itten, jó? Örülök annak is, amikor megkezdtem a szentmisét, felnéztem a kórusra, és ott volt Kerekes Ernő bácsi. Minap meglátogattam a kórházban, a beteg ágyon, és mondtam neki, hogy Ernő bácsi, hát ha egészség engedi, akkor hol fog jönni? Azt mondta Ernő bácsi, a templomba. És ma itt láttam Ernő bácsit. Ez az. Amikor az erőnk engedi, akkor azonnal vissza a forráshoz. A másik, hogy már ma ugye Szent Miklós van, és van itt nekünk egy Mikulásunk is, a Nikolász, ilyen kicsit, de hát nagyot odaadtuk a kicsinek, és neked a kicsit, hogy nagyra nője. Isten éltessen. Neki is egy nagy tetszett. És akkor most kérjük számukra, minden Borbálára és minden Miklósra a Jóisten áldását, és minden gyerekre. Éljenek soká, éljenek soká, éljenek soká, számos éven át, egészségben, békességben, éljenek soká, számos éven át. Az Úr legyen veletek!
Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Köszönöm.